Rektor úr, lassan a idei lelkész továbbképző végére érünk. Hogyan tudnád összefoglalni a hetet? Milyen üzenete volt a hétnek? Hogy látod az előadásokat, a lelkipásztori hozzáállást egyáltalán, azt a helyzetet, amiben élünk? Úgy gondolom, hogy a mai hét témája, tehát a lelkészkép vagy a lelkipásztorkép változása igen élénk viszonyot váltott ki a lelkipásztorokból, érthető módon természetesen, hiszen itt mindenkinek a saját bőréről is szó van, és az azt hiszem, hogy a hozzászólásokból is, és a megnyilatkozásokból, a részvételből is kitűnt. Izgalmas a téma, hiszen egy óriási változáson átmenő társadalomban élünk, amelyben éppen keresünk a folyamatosságot, illetve mi az, ami megszűnt, megszakadt, és melyek azok a dolgok, amelyek újra előtérbe jönnek. Valamennyi előadás valamilyen formában körül a téma körül mozgott, forgott, és azt gondolom, hogy így a kép is, a diagnózis is, és a terápia is természetesen megjelent majdnem mindegyik előadásban. Nyilvánvaló a diagnózis mindig könnyebb, bár az sem egy egyszerű dolog természetesen, de a terápia, a gyógymód, a továbblépés lehetősége, az pedig ha most nem is lesz teljes mértékben kidolgozottá, én azt gondolom, hogy gyűrűzni fog tovább a szívekben, a lelkekben, az értelemben, és a lelkészi kiskörökben is, mert nagyon sok olyan anyag felgyűlömlett mostanában is téma is, amiről azt gondolom, hogy nekünk égető módon szükségünk van beszélgetni. Másrészt pedig nyilvánvaló, hogy egy ilyen összejövetel nem csak az előadásokat jelenti, hanem úgy veszem észre, hogy mint a falat kenyér, úgy kell nekünk a közösség, a találkozás, az együttlét, az együttbeszélgetés, akár egy futballmeccs mellett, akár egy kis sörözés mellett is, mert ez mind a része, sőt, hadd mondjam így, hogy a hozadéka, a lelki gondozói hozadéka is az ilyen konferenciáknak. Én azt gondolom, hogy nagyon jó minőségű előadásokat hallottunk, és a hozzászólások is nagyon erőteljesek voltak, és nagyon izgalmasak és jók. Mennyibe változott a lelkész továbbképző ezzel az új koncepcióval, a kreditrendszerrel? Én azt gondolom, hogy a kreditrendszer csak egy keret, amely azonban nagyon jó, mert a keretek mindig fontosak. Látszik talán a fegyelmezettségen, vagy a tudatosabbá váláson, a hitléteken is, bár hozzáteszem, a talajékben még nem volt ilyen kreditrendszer, és annak ellenére tavaly is egészen jó volt a látogatottság, de most tudatosabbá vált talán nekem az érzésem. A teológiai képzés és a lelkész továbbképzés találkozik, vagy ha találkozik, akkor hogyan találkozik? Feltétlenül találkozik, hiszen mindenki, aki itt lelkész továbbképzésen vesz részt, valamikor teológus hallgató volt. Egyrészt ez egy önreflexió is, valamit tanulnak a hallgatók, valamit nem tanulnak a teológián, általában megállapítják azt, hogy 90%-át nem tudják hasznosítani, amit tanulnak a teológián, de elfeledkeznek valami másról, hogy ott nem a dolgoknak egy örök életre való tananyagnak a megtanulásáról van szó, hanem problémafeldolgozásról, konfliktus megoldásról, hogy egy-egy új, modern jelenséget hogyan kell megtanulni, tehát nem csak a tananyag, hanem a módszer is fontos, tehát egyfajta gondolkodási habitusnak az elsajátítása. És hogyha ma azt látjuk, hogy a teológus hallgatónkkal kikerül lelkipásztornak, és különböző élethelyzetekkel találkozik, vagy mindenki különböző élethelyzetekkel találkozik. Itt egyrészt a feldolgozásnak a komolysága, a nehézsége, a gyakoriság, ez mind közrejátszik, és a lelkész továbbképzéseknek éppen itt van a súlya, a jelentősége, hogy évente vagy több nagyobb idő elteltében is reflektálunk mindazokra a dolgokra, eseményekre, jelenségekre, amelyek körbevesznek bennünket. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm.